följön ő is. Ez most. Ja, jó van, na akkor kezdjük is, hát... Kristófiával elkezdtünk szervert készíteni. Ha végleges lesz és be is fejeződik, akkor fogok róla készíteni egy bemutató videót. Na hát ebbe a videóban nem tudom, hogy mit mutassak be. Menj már, innen tegyük csak. Nem megölt. Nem sok pénzem. Csak. Ó, a full DLC-es. Áll előtt. Nem lett. Valóban el kéne menni öldösni, mert nincs sok pénzünk. A DLC-es nem fogjuk bírni leölni, azt tudni. Azzal nem is próbálkoznak. Ezen nincsen szett. Általában csak ekkor hívok le két giantokat, mert az akkor ugye ad egy erőpotit és egy nem tudom, örök élet vagy valami ilyesmi potit, amitől kb. 6-szor annyi életetek lesz, vagy 5-ször, mindegy. Láthatjátok, sújtás 5, 5-ös kardot kaptak, szuper erőpoti, ezt feldobjuk. Veszek föl vértet, de csak sima van. Hát így jó lesz. Oké, na akkor öljünk. DLC-es nem tudnám megölni. De ki tudja, lehet, hogy szerencsénk lesz. Meg fog ölni. Jaj, lelökött. Ez így nem lesz jó, ha még egyszer vissza, jó. Elvileg már kimondtam, de gratulálok neki. Ezt nem tudjuk ki, de sietünk föl. Azaz attól félünk. Jó, ennyi vagy. Ezt majd megnézzük. Ez mindjárt fölérünk, megnézzük, hogy ott van. Ja, elvileg elment. Ó, vissza. Ezt itt megöljük. Más nincs itt. Jó, neked itt van. Hoppá, majdnem leestünk. Hát ez profétus. Tuc. Akkor ezeket fölvesszük. Így mi? Oké. Na, akkor hova menjünk? Nem tudom, merre menjünk. Jövünk ide egy kicsit ölni. Itt nem sokan vannak, de hát most... Ezt itt megöltük. Amúgy megmutathatom, hogy hol van ki aranyalmat. Attól függő. Meghaltam, sajnos. Nem baj.
Hagyjuk keresek. Mennyi pénzünk van? Szarul írtam. 780. Hát ez nem jó, jaj. Nagy ugráspotit még mindig nem tudom, hol lehet szerezni. Ezt így csak úgy kaptam, hogy megöltem egy gyereket. Ha tudjátok, akkor légy szíves írjátok le kommentbe. És hát igen, ezt megköszönöm. A többi kotit úgy, ahogy tudom. Ott nem tudom mi van, de elég jó ki van alakítva. Oda nem tudom, hogy lehet eljutni. Várjak egy pillanat, addig sziasztok. Na, visszaírtam Kristófiának, akkor ő is fönt van, de jó. Na, akkor még mindig nem tudom oda, hogy lehet eljutni. És hát nem oda, amit előbb mutattam. De hát jó lenne minél előbb megtudni. Vagy csak úgy. Hát tényleg nem tudom. Jaj, nem. De ügyes még. Aranyló, jössz. Hoppá, na, úgy értek egymást. Fuck. Pedig majdnem volt egy félbasszottam. Jó, de trollok vagyunk. Hát még mindig nem tudom, hogy kell oda elugrálni. Ha azt is tudjátok, akkor írjátok le kommentbe, de szerintem ez csak kamu. Ez a kis sziget, hogy azért legyen valami. Egy csak... Hoppá. Egy aranybért. Hoppá, mi van? Arany irányt. Ez nem tudom mi legyen. Főleg nem Skype PvP-ben. Pozsi! Kamakos. Hát meghalok. Jaj, de jó. Egy diamond. Amúgy meg azt is mindjárt megmutatom, hogy hol lehet smaragdot szerezni. A legjobb fej tényleg. Nem olyan sok időnként adja a smaragdot, és 2 helyen adja egyszerre. Na hát akkor ezt itt nem lökjük le. Tudom, hogy ez egy 9 éve szokta ezeket, de hát most. Na, itt eljöttök. Zsupsz. Jó van, akkor nem kiszarakodni. Itt adja a smaragdot. És itt. Szerintem egy vágással, és hát nem is vágással, itt egyik. Látjátok, $100 ért. Lehet kapni busit. $50 lehet kapni aranykardot, diakartot. És hát szerintem ez a videó ennyi is lett volna, ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Sziasztok!